De most külső formája alapvetően eltér a megszokottól, az tuti. Hát akkor hallgassuk meg, miről prédikál ma nekünk. Isten gyermekei, fiai, testvérei, gyülekezetek, egyház községen bárányai, jajá, én hozzávalóltam a patikából, korábbi után álltam sorba a bíjesebbén, a múlt hét szerdára. Már egy perccel előttem, sajnos kifogyott a 3 millió darabos készlet. Az Isten már földön sem látott még ilyen szerint készletséget. Bocsánat meg, atyám, hogy nevet méltatlan számra vettem. Hozzátartok újnak felemlegettem. Mária lányod ártatlanságának elvételéért esengtem. Gyermekeim, addig még szent testetekben az áron fogadó ágensek élik a maguk újja életét, képzeljétek. Addig tárnezzek, visszárnezzek millió állat sorban sora terén, Isten kapnak, bárányai! A csend 17-ére hadumanyagának elég szíré válással sok júdás akadályoztak. Emlékeztek-e? A utás családból való Imre volt államtitkár. Azt mondta, hogy megeszi a diplomáját, ha él rajtad a kocsmalé. Illetékes forrásból tudom, hogy azóta szintaholtos szegénynek a tégnepen. Várjál Isten alatt kérde, ó, atyár, hatás meg neked! Rósárnak bocsánat a testvéreim dr. Béres Józsefért. Szaktanácsodására váró Isváza környékén hónapok óta megszállott atyám. Volt már erre példa, idegenesen ott tartózkodhatnak még a fél évszázadi. Feleim, emeljétek fel szavatokat otthon véleséért, mind a dentnél, mind a már konzugátoknál, hogy kiszabaduljon szorult helyzetéből. A gór különleges természetéből fakad, hogy nem válogat. Férfiaknál segíti a legkülönbözőbb alakuló fényeségek felszívódását, rákározását és érvényesülését. Zöldfér behatolhatóvá teszi a bobolotaiba is. Hozzátok szóló brányai! Fázékony, álmosságban szenvedő fényeiteknek egy hónapon át, naponta kétszer 15 cseppet adjatok, de savanykás fehér borba. Ne sajnáljátok a tűlőlenésen, az legalább fél, de még jobb fájti gyermek. Ha ezt teszitek, nem marad el, nem marad el az elményesen. Arról majd a vasárnapi gyónást adjatok számot. Feloldozást nem élhettek. Hallgassatok meg, fiaim! Hangsúlyozom, hogy a cseppeket dobtövés közben kell tenni, ezért keresetek hozzá a megfelelő partner. A hódításban sikeresek, emelhetik is a termennyiségét.
De vigyázzatok át, mert rövidesen eljön a teplőtelen fogadtatás órája. Szeressétek fele barátaitokat, de azok feleségeit is. Atyát, áld meg a sokadalmat, bocsáss meg az ő vétkeiket, dicsértessék a népe, most, és hogy az újra találkozás milyen meglepetéseket tartogat számukra, hát annak leszünk, hogy személyiskül tanulni. Előadják ki Erzsi, Magdi, Ündi és Zsolti. Azért nem megyünk
Na, ha ezekre kéne férjet találni. Ne húzogassatoknak le, á? Különben igaza van. Rámenősek jelöl az van. De úgy csak a férjed menni. Dehogy nem hiszel, a nézd jobb szembe, ott van egy bar. Nézd meg egy szép fiatal ember, van szebb nézedre. Hogy csak nem találsz egy férjet. Aha, próbáljuk meg, hát ha sikerül. Biztosan, hogy megpróbáljuk. Kérdezzük meg az első fegyőnek, hogy mi a kívánsága, jó? De Lénia? Most nem örülnék. Ó, jó lesz.
körülbe bele és ösztönítünk, ennek valami jó képűt kellene választani. Igaz? Na, milyen az igénye? Pénze legyen? Az igen. Az legyen, de kevés egészsége. Szerintem a doktornak kérdezett neked. Abba a csíkos színbe jön,